József Attila, Kései sirató. 36 fokos lázban égek mindig, s te nem ápolsz, anyám. Mint lenge könnyű lány, ha odaintik, kinyújtóztál a halál oltalán. Lágy őszi tájból és sok kedves nőből próbálnak összeállítani téged, de nem futja már, látom az időből. A tömény tűz eléget. Utoljára szabadszállásra mentem, a hadak vége volt, s ez összekúszálódott Budapesten, kenyér nélkül, üresen állt a bolt. A vonattetőn hasaltam keresztben. Hoztam krumplit, a zsákban köles volt már. Neked én konok csirkét is szereztem, és te már sehol se voltál. Tőlem elvetted, kukacoknak adtad édes emlőd s magad. Vigasztaltad fiad és pirongattad, s lám, csalárt, hazug volt kedves szavad. Levesem hűtötted, fújtad, kavartad, mondtad, egyél, nekem nősz nagyra, szentem. Most zsíros nyírkot kóstol üres ajkad, félrevezettél engem. Ettelek volna meg, te vacsorádat hoztad el, kértem én? Miért görbítetted mosásnak a hátad, hogy egyengesd egy láda fenekén? Lásd, örülnék, ha megvernél még egyszer. Boldoggá tenne most, mert visszavágnék. Haszontalan vagy, nem lenni igyekszel, s mindent elronsz, te árnyék. Nagyobb szélhámos vagy, mint bármelyik nő, ki csal és hiteget. Suttyomban elhagytad szerelmeidből jajongva szült eleven hitedet. Cigány vagy, amit adtál hízelegve. Mind visszaloptad az utolsó órán. A gyereknek kell káromkodni kedve. Nem hallod, mama? Szólj rám! Világosodik lassacskán az elmém, a legenda oda. A gyermek, aki csügg anya szerelmén, észreveszi, hogy milyen ostoba. Kit anya szült, az mind csalódik végül. Vagy így, vagy úgy, hogy maga próbál csalni. Ha küzd hát abba, ha pedig kibékül, ebbe fog belehalni. József Attila, Belated Lament. My fever's ever 36 degrees, and still, mother, you are not with me. Like any loose, easy girl when cold at will, you have lain down by death's side readily. From the gentle autumn landscape and many kind women I try to piece it together. There's no time left as the all-consuming fierce fire grows hotter. As I was returning home for the last time, the wars had just ended, and in an untangled and ruined Budapest, many shops were left breadless and empty. Crouching on train roofs, I brought you potatoes, while the sack was filled with millet already. Stubborn me, I had even got a chicken for you. But you were nowhere to be. Your sweet breast and self you took away from me and gave them to the worms. Oh, how you consoled and chided your son. And see, false and deceitful were your kind words. As you blew on my soup, stirring it, you said, you are growing big for me. Eat, my precious, eat.
But your empty lips taste oily dampness now. How greatly you misled me. If only I'd eaten you. You brought me your supper, but did I ask for it? Why did you bend your back over the washing, that now in a box you should straighten it? See, I'd be glad if you would strike me once more. Now I'd be happy for I'd return your blow. You are worthless, for you are trying not to be. You spoil it all, you shadow. You are a greater swindler than any woman who deceives and betrays. Stealthily you deserted your living faith you bore out of your loves. Amid your wares, you gypsy! What you have given, cajoling. In the final hour you stole back the lot. The child feels a quick impulse to swear. Mother, don't you hear it? Tell me off. Slowly, light enters my mind, and the legend has vanished like a dream. The child that clings to the love of his mother now realizes how silly he's been. The seed awaits him who's born of a mother. He's even deceived, or to deceive he'll try. If he struggles on, he'll die of this. But if he gives in, of that he'll die.